Kedd 28-a, ugye KFK-i koncert helyett, hát lehetne mondjuk hazamenni, aztán ott meg ugye lehetne mosogatni. Regisztráljatok a keddi koncertre, és gyertek el! Gyertek el, vagy ne is menjetek haza, jó? Meg takarítani. Nem fogok otthon főzni. Tudod, ki fog kedden neked otthon főzni? Mit tudom én, hát sálat kötni. Gyertek el, mert nem adom fel, még egy darabban látsz. Nem tudom, dúnyhát kiputni, nem tudom, mindenfélét lehetne otthon csinálni. Gyertek el, mert a Trooper jobb lesz, mint az eredeti. Gyertek már el, annyit készültünk! Túlórázni. Gyertek el, mert csak. Hát figyelj, szerintem gyere el. Küldj egy levelet Móninak. Ha nem hallgattok, akkor gyertek el, mert mód felett jók leszünk. Főleg én.